A világ leggazdagabb örököse volt. A neve egyet jelentett a végtelen hatalommal, de 1961-ben Michael Rockefeller eltűnik. A hivatalos verzió szerint megfulladt, de a dzsungel mélye sokkal több titkot rejt, mint azt bárki gondolta volna. 50 évig rejtegetett titkos akták, vallomások vérbosszúról, kannibalizmusról. Vajon tényleg megölték és megették a milliárdos fiát? Vagy lehetséges, hogy túlélte és a törzs tagjává vált? Ez Michael Rockefeller igaz története. Sziasztok! Üdvözöllek a csatornámon, Noémi vagyok. Igen, jól látjátok, a csatorna új fejezethez érkezett, ezentúl ilyen formátumban készülnek a videók. De nem is húzom tovább az időt, vágjunk bele a mai témába. Michael 1938. május 18-án született, Nelson és Mary Rockefeller 5. legkisebb gyermekeként. Volt egy ikertestvére is, Mary. A neveltetése pontosan olyan volt, amilyet egy Rockefellertől elvártak. Kiváltságos, de kemény. Fiatal éveiben diák, szenátor és kivételes tehetségű birkózó volt. Michael a Harvardon végzett, közgazdaság és történelem szakon. Bár a végzettsége alapján a politikai vagy az üzleti pálya várt rá, mégis a családja egy egészen más irányt is mutatott számára. Apja Nelson ugyanis a politika mellett szenvedélyes műgyűjtő volt, így a gyerekek már egészen korán otthon megismerkedtek a művészetekkel. A meghatározó pillanat a Primitív Művészetek Múzeumának megnyitása volt. Michael ekkor mindössze 18 éves volt. A gyűjtemény hatására fordult végleg az antropológia felé. Hamarosan a múzeum kurátora lett, és még Japánba is elutazott egy gyűjtőútra. A 6 hónapos kötelező katonai szolgálat után Michael nem akart New Yorkban maradni. Egészen más tervei voltak. Még a Harvardon megismerkedett Robert Gardner filmrendezővel, aki épp egy nagyszabású expedíciót szervezett Holland-Új-Guineába. Michael pedig úgy döntött, hogy csatlakozik hozzá. De felmerülhet a kérdés, miért pont Holland-Új-Guinea? Az ok egyszerű. Az 1960-as években ez a térség a maga 18 000 szigetével és érintetlen kultúráival az antropológusok igazi aranybányája volt. Így csatlakozott a híres Dead Birds dokumentumfilm stábjához a Pápua felföldön. A forgatás a Dani törzs földjén zajlott, egy külvilágtól szinte teljesen elzárt ősi világban, ahol a mindennapokat még mindig a rituális háborúk és a szellemek tisztelete uralta. De az expedíciónak volt egy sötétebb árnyoldala is. A holland hatóságokhoz hivatalos panasz érkezett, miszerint a stáb a drámaibb hatás elérése érdekében bátorította a törzseket a harcra. A jelentések szerint legalább 7 ember halt meg és tucatnyian megsérültek, csak hogy a dokumentumfilm még izgalmasabb legyen. Michael azonban ebben a közegben is megőrizte emberi arcát. Nem a milliárdos csemete volt, aki parancsolgat. Hangtechnikusként dolgozott, cipelte a felszerelést és ugyanúgy izzadt a sárban, mint bárki más. A stáb tagjai később elmesélték, mennyire hihetetlenül szerény volt. Képzeljétek el a világ leggazdagabb örökösét, ahogy a sátrában, a dzsungel közepén saját maga stoppolja a lyukas zokniát. Nem a luxus hiányzott neki, hanem a kaland. De ez a kalandvágy vezette őt végül olyan helyre, ahonnan már nem volt visszatérés. Amikor 1961. szeptemberében a Dead Birds forgatása befejeződött, Michael hazatért New Yorkba. Otthon azonban a nyugalom helyett címlapsztori fogadta. A szülei 31 év házasság után beadták a vállókeresetet, ami akkoriban hatalmas társadalmi és politikai botrányt kavart. Michael azonban nem maradt sokáig Amerikában. Az ambíciói visszahúzták Holland-Új-Guineába. Hatalmas tervei voltak. Az ott gyűjtött tárgyakból akarta megrendezni minden idők legnagyobb aszmat kiállítását New Yorkban. Michael komoly misszióval érkezett. Tanulmányozni akarta a törzs művészetét és tárgyakat gyűjteni apja múzeumának. Meggyőződése volt, hogy ezek a faragványok művészileg egyenértékűek a modern nyugati alkotásokkal. A motivációját talán ez az idézet foglalja össze a legjobban. Valami romantikusat és kalandosat szeretnék csinálni egy olyan időben és helyen, amely hamarosan eltűnik. Így indult el 1961. októberében a saját expedíciójára. Nem sejtette, hogy ez a romantikus kaland hamarosan rémálommá válik. Aszmatföld egy olyan szeglete volt a világnak, amelyet még nem fertőzött meg a nyugati civilizáció. Itt nem volt acél, vas vagy papír. Ez egy 25 négyzetkilométeres terület.
Itt nehéz megmondani, hol kezdődik a víz, és hol ér véget a szárazföld. Az Arafura-tenger 4,5 méteres dagája naponta elárasztja a partokat. Mindenhol térdig érő iszap és sűrű mangroveerdők. Az aszmatvilág akkoriban minden tekintetben szembe menni látszott a nyugati normákkal. A többnejűség mindennapos volt, de a férfiak egymással is gyakran létesítettek szexuális kapcsolatot, sőt, a kötődési rituálék során néha megitták egymás vizeletét. És igen, az életük része volt a szomszédok megölése, a fejvadászat és a kannibalizmus is. A legtöbb nyugati ember számára ők primitív vademberek voltak. De Michael Rockefeller nem így látta őket. Ő felismerte, hogy nem vadak, hanem nagyon is intelligens emberek, akik rendelkeztek mindazzal az agyi kapacitással és kézügyességgel, ami egy repülőgép vezetéséhez kellene. A nyelvük elképesztően összetett, 17 különböző igeidővel. Csak éppen az ő univerzumok fákból, óceánból és mocsárból állt. Michael őszintén csodálta a kultúrájukat. Nem kalandvágyból volt ott, hanem küldetéstudatból. Mivel ez egy kő nélküli vidék, a fafaragás vált a legfőbb kifejezési formájukká. Díszes pajzsokat, evezőket, dobokat és a híres biszrudakat készítették. Ezek a 6 méter magas, egyetlen mangróvefából faragott remekművek, kísértetiesek, kifejezőek, szinte élők voltak. Egymásra rakott emberi alakokat ábrázoltak, és mindegyik egy konkrét ős nevét viselte. Emlékjelek voltak a halottaknak, és üzenet az élőknek. A halálukat nem felejtették el. Az aszmat gondolkodásmód szerint bármi, ami kívül esett az általuk látható világon, az csak a szellemvilágból származhatott. Ez volt az egyetlen logikus magyarázat. Ebben a világképben a fehér emberek, akik a tengeren túlról, a Szafánból, a szellemek lakóhelyéről érkeztek, szuperlények voltak. Michael nem egyedül érkezett közéjük, komoly szakmai stábbal köztük René Wassing kormányzati antropológussal dolgozott. Michael nem érkezett üres kézzel Holland-Új-Guineába. Tudta, hogy a bennszülötteknek a dollár értéktelen. A csónakját dohánnyal, ruhaneműkkel, macsétákkal és acélbaltákkal tömte meg. Michael a biszrudak mellett kifejezetten a festett emberi koponyákra pályázott, és olyan árat ajánlott értük, ami ott csillagászatinak számított. 10 macsétát egyetlen fejért. Hogy értsétek, ennyiért akkoriban egy férfi akár 2 feleséget is vehetett magának. A törzsben ez a lehetőség valóságos aranylázat indított el. Egyes harcosok a holland hatóságokhoz fordultak és könyörögtek az engedélyért. Csak egyetlen éjszakát kértek a fejvadászatra, hogy kielégíthessék a fehér varázsló igényeit. Októberben a gyűjtés nagyon jól indult. Értékes pajzsokat, edényeket, dobokat szerzett Michael, de volt egy bökkenő. A legfontosabbat, amiért érkezett, a biszrudakat, a bennszülöttek ezúttal nem akarták eladni neki. Michael azonban nem adta fel. De miért pont a biszrudak voltak ennyire fontosak Michaelnek? Számára ezek a hatalmas, 5-6 méteres, egyetlen mangróvefából faragott oszlopok jelentették az aszmat művészet csúcsát. Lenyűgözte a monumentalitásuk és a belőlük áradó nyers spirituális erő. Úgy érezte, ezek a gyűjteménynek a szent gráljai. Nélkülük a tervezett New York-i kiállítás egyszerűen nem lenne teljes. 1961. november 17-én Agatsból, a holland közigazgatási központból indultak délre. Ez már egy veszélyes vidék volt. A hollandok ide nem szívesen merészkedtek. Csupán egyetlen misszionárius maradt a posztján. Michael itt vásárolta meg a 12 méter hosszú, 2 kenóból összetákolt hajót. Többen figyelmeztették, a Becs folyó torkolatánál a hullámok ereje gyilkos lehet, de ő mégis útnak indult. René Wassinggal és 2 tinédzser kísérőjével, Simonnal és Leóval. A figyelmeztetés sajnos igaznak bizonyult. A torkolatnál a hatalmas hullámok pillanatok alatt elöntötték a lélekvesztő ladik belsejét. A motor leállt, a hajó pedig felborult. Simon és Leo azonnal feltalálták magukat. Mivel ők ezen a vidéken nőttek fel, nem estek pánikba, hanem úgy döntöttek, kiúsznak a partra és segítséget hívnak. Bár a fiúk 5 kilométeres úszás után elérték a partot és elindultak segítséget hívni, erről Michael és René, aki a hajó roncsába kapaszkodott, egyáltalán nem tudott semmit.
tehetetlenül sodródtak a tenger közepe felé. November 19-én reggel 8 óra körül Michael döntött. Ekkor már közel 20 kilométerre voltak a szárazföldtől. Bár mindketten jó úszók voltak, René nem volt hajlandó a vízbe menni, mert tudta, hogy a tenger hemzseg a cápáktól és a sósvízi krokodiloktól. De Michaelt a nyugtalan természete cselekvésre ösztökélte. Hiába kérlelte őt René, nem tudta marasztalni. Michael cselekedett. Alsó nadrágra vetkőzött, szemüvegét gondosan a nyakába kötötte, és 2 piros benzines kannát erősített a derekára a felhajtó erő kedvéért. Mielőtt elrugaszkodott volna a roncstól, még utoljára René felé fordult, és magabiztosan csak annyit mondott. Azt hiszem, meg tudom csinálni. René egy ideig még látta a távolodó Michaelt, ahogy karcsapásaival szelte a vizet a part felé, aztán a pont eltűnt a végtelen kékségben. A 2 aszmat fiú emberfeletti küzdelmet folytatott. 11 mérföldet küzdöttek le a gyilkos mangrove mocsárban, és majd egy teljes napba telt, mire elérték a segítséget. De amint a holland hatóságok megtudták, hogy egy Rockefeller tűnt el, a gépezet azonnal beindult. Pénz és erőforrás nem számított. A parancs egyértelmű volt. Meg kell találni az örököst. Eközben René a felborult kenuba kapaszkodva a végtelen tenger közepén lebegett. A reményt egy áthúzó kisrepülő hozta meg, amelyből zseblámpákat és egy mentőcsónakot dobtak le neki. Végül egy kormányhajó emelte ki a vízből. René megmenekült, de a fedélzeten azonnal szembesült a rémisztő valósággal. Michaelnek nyoma sem volt. A hírre Michael apja Nelson és ikertestvére Mary azonnal magángépet béreltek. Újságírók hadával az oldalukon repültek Új-Guineába. De a pénz és a befolyás itt keveset ért. A kegyetlen terepviszonyok miatt nem tudták megközelíteni a helyszínt. Több 100 kilométerre Merauke városában rekedtek, tehetetlenül várva a híreket. A kutatás példátlan méreteket öltött. Az eget hidroplánok, a partvidéket hadihajók pásztázták. Michael édesanyja kétségbeesésében $250,000 jutalmat ajánlott fel. Ez az irdatlan összeg ezreket csábított a vízre. Őslakosok tömegei indultak meg kenukkal és gyalogosan a mocsárba. Mindenki a Rockefeller fiút kereste. Napokig nem találtak semmit. A remény már majdnem elfogyott, amikor végre rábukkantak egy nyomra. A piros benzines kannára. Arra, amit Michael a derekára kötött. Ez 2 dolgot jelenthetett. Vagy azt, hogy a fiú a tengerbe veszett, vagy azt, hogy sikerült partot érnie, és ott oldotta le magáról. De a csoda elmaradt. November 24-én a holland belügyminiszter a New York Timesnak már csak ennyit nyilatkozott. Nincs remény arra, hogy élve megtaláljuk Michael Rockefellert. A keresést hatalmas média érdeklődés övezte. Most Michael apját, Nelson kormányzót hallhatjátok. Governor Rockefeller expressed his gratitude for the help received from so many sources. I appreciate this opportunity to express my very sincere appreciation on behalf of Michael's twin sister, her appreciation for what Mr. Johnson, the district commissioner, and the patrol officers here in the Pole area have been doing in connection with Clear. November 28-án a család reménykedve utazott vissza Amerikába. A keresést pedig 2 héttel később leállították. A hivatalos jelentésbe az került, hogy Michael Rockefeller a tengerbe veszett. 1964. februárjában pedig halottá nyilvánították. Az aktát így lezárták. Vagy mégsem? A dzsungel mélyéről ugyanis egészen másfajta, sötét hírek kezdtek szivárogni. Alig zárták le a hivatalos keresést, és a pletykák már is beindultak. Mi van, ha Michael túlélte a tengeri kalandot? Mi van, ha sikerült partot érnie? És most valahol a dzsungel mélyén bujkál? Vagy ami rosszabb, fogságba esett? 1968-ban, 7 évvel az eltűnés után egy Milt McLean nevű újságíró nyomozni kezdett. Egy rejtélyes alak, akit csak Donahue-nak hívta magát, azt állította, látta Michaelt egy apró szigeten, Kanopon, és beszélt is vele. A sztori szerint egy benszülött harci csapat rabolta el a fiút, és kenuval 1000 mérföldre vitték a helyszíntől. McLean komolyan vette a fülest, és azonnal Új-Guineába utazott. Törzsi vezetők segítségével eljutott a szigetre, ahol talált is egy elhagyatott búvóhelyet. Ez egy pillanatra felcsillantotta a reményt, de Michaelnek nyoma sem volt.
Valójában ez a nyom hamis volt. A Throw Bryant szigetek, ahol a Kanopi sziget is elhelyezkedik, túl messzire van attól a ponttól, ahol Michael balesetet szenvedett. McLean rengeteg benszülöttel beszélt, és végül egy új elmélettel állt elő. Egy olyannal, ami sokkal logikusabb, és sokkal borzalmasabbnak tűnt. Michael valóban partot ért, de ott kannibálok végeztek vele. A rejték kulcsát végül egy újságíró, Carl Hoffman találta meg 2014-ben. Ő egyszerűen nem hitt a hivatalos vízbefulladás meséjében. A matek ugyanis nem jött ki. Michael remek úszó volt. 2 úszógumival tartotta magát a felszínen, és az áramlatok a part felé sodorták. Cápatámadás? Ezen a környéken alig támadnak. Hoffman szerint a következtetés egyértelmű. Michael túlélte a tengert és partot ért, de ami ott várt rá, az sokkal rosszabb volt a fulladásnál. Hoffman éveket töltött titkos holland akták böngészésével, és hónapokig élt az aszmatok között, hogy összerakja a képet. A mozaik darabjai végül egy hátborzongató történetté álltak össze. Amikor Michael holtfáradtan kimászott a mocsaras partra, nem a mentőcsapatok találtak rá, hanem Ochanew falu harcosai. A harcosok azonban nem megmentették Michaelt, hanem megölték és egy kannibál rituálén elfogyasztották. De miért? Miért fordultak ellene, amikor Michael tisztelte őket? Ahhoz, hogy megértsük, mi vezette őket, vissza kell utaznunk az időben, 1957-ig. Ebben az időben a 2 szomszédos falu, Omadeszep és Ochanew harcosai fegyverszünetet kötöttek, és együtt indultak útnak. A céljuk egyetlen dolog volt, kutyafogak szerzése. Az aszmatoknál ugyanis ekkoriban ez volt az egyik legértékesebb fizetőeszköz. Aranyat ért a dzsungelben. De az expedíció vérfürdőbe torkolt. Az omadeszepiek csapdába csalták az ocsanepi harcosokat, és kíméletlenül lemészárolták őket. A válaszcsapás nem maradt el, de az eredmény katasztrofális lett. A bosszú hadjáratra indult ocsanepi harcosok közül mindössze 11-en tértek haza élve. A holland hatóságoknál ekkor telt be a pohár. A terület új ura, Max Lepré, nem volt az a finomkodó típus. Úgy döntött, Móresre tanítja a benszülötteket. Bevonult a falvakba, felégette a kenukat és a dzseút is, és elkobozta a fegyvereket. De amikor Ocsanebhez ért, a harcosok nem hódoltak be. Elzavarták a követeket, és egyértelművé tették, a fehér ember jobb, ha távol maradt tőlük. 1958. február 6-án Max Lepré szakadó esőben fegyveresekkel lépett be Ochanew falujába. Azonnal tudta, hogy baj van. A téren csak férfiak álltak, a nők és a gyerekek eltűntek. Ez a dzsungelben egyet jelent, harcra készülnek. Aztán hirtelen elszabadult a pokol, egy harcos rárontott a parancsnokra, és a fegyverek azonnal megszólaltak. A golyók iszonyatos pusztítást végeztek. Koponyák robbantak szét, testek szakadtak darabokra. Az aszmatok, akik a láncsaharchoz szoktak, sokkot kaptak ettől a varázslatos és gyors haláltól. Pánikba estek, és bemenekültek az erdőbe. A hollandok elvonultak, abban a hitben, hogy példát statuáltak. De hatalmasat tévedtek. Az ocsanepiekben forrt a dű. A hituk szerint a halott harcosok lelke addig nem nyugodhat békében, amíg vérrel nem fizetnek értük. A szemet szemért elv alapján valakinek meg kellett halnia a fehér varázslók közül. A bosszú elkerülhetetlen volt. Már csak az áldozatra vártak, aki végül Michael Rockefeller lett. Az igazság az, hogy rejtély megoldására nem kellett 2014-ig várni. Már 1961 végén ott hevert az asztalon. 2 holland misszionárius, akik folyékonyan beszélték a nyelvet, rengeteg tanúvallomást gyűjtöttek össze, és ezek a beszámolók 4 különböző faluból kísértetésen egybevágtak. A benszülöttek beszámolói szerint november 20-án hajnalban 50 ocsanepi harcos pihent meg a Becs folyó torkolatánál. Hosszú útról tartottak hazafelé, amikor mozgást láttak a vízben. Először azt hitték krokodil, de tévedtek. Egy fehér ember volt az, aki a hátán úszott és integetett nekik. A harcosok között vita alakult ki. A vezetőjük Dombály meg akarta kímélni, de a többiekben felébredt a bosszúvágy. Mindig fehér emberre akartatok vadászni, tessék itt a lehetőség, kiáltották. Miközben csónakba emelték, egyikük, Pep, bordán szúrta. A seb nem volt halálos, de Michael sorsa megpecsételődött.
Egy rejtett patakhoz eveztek vele, ahol végeztek a fiúval, és tüzet raktak. A misszionárius, akinek bevallották, kételkedett, ezért visszakérdezett, milyen ruha volt rajta. A válasz minden kétséget eloszlatott. A férfiak pontosan leírták a szemüvegét és a furcsa, zseb nélküli rövidnadrágot, amilyet előtte sosem láttak. Michael Rockefeller alsónadrágját. Az indíték kristálytiszta volt. Bosszú azért az 5 ocsanepi férfiért, akit a holland katonák lőttek agyon 1958-ban. Michael élete volt az ár, amivel kiegyenlítették a tartozást. A végkifejlet borzalmas volt. Michael húsát megették, a csontjait, az alsónadrágját és a szemüvegét pedig szétosztották egymás között. A hosszú csontjaiból később fegyvereket és halászeszközöket faragtak. A 2 misszionárius tudta, hogy igaz a történet, hiszen évek óta ott éltek és beszélték a nyelvet. Azonnal jelentést tettek, de süket fülekre találtak. Van Kessel atya nem hagyta annyiba. Még Amerikába is elutazott volna, hogy elmondja az igazat a családnak, de az egyház gyorsan leállította. Figyelmeztették, hogy az ügy túlságosan kényes, és hallgatniuk kell, különben a misszió bajba kerül. Van Kesselt végül csendben hazaküldték Hollandiába. A holland kormány pedig asszisztált ehhez. Ez volt az utolsó gyarmatuk keleten, és kétségbe esetten próbálták megtartani. Azt akarták mutatni a világnak, hogy Pápua civilizált, jól működő hely. Ha kiderül, hogy egy Rockefellert megettek a dzsungelban, az politikai öngyilkosság lett volna. 1962-ben egy holland tiszt kezébe kapott egy konkrét bizonyítékot. Egy benszülött megszerezte azt, amit Michael koponyájának mondtak. A koponyának hiányzott az állkapcsa, a halántékán pedig ott átongott a felvadászok jellegzetes lékje. Ezen keresztül fértek hozzá az agyvelőhöz, hogy megegyék. Van Waal átadta a maradványt a feletteseinek, várva a vizsgálatot, de nem történt semmi. Soha nem kértek tőle írásos jelentést, soha nem hallgatták ki hivatalosan. A koponya elveszett, az aktákat pedig titkosították. Minden bizonyítékot eltüntettek, csak hogy a gyarmati álomkép fennmaradhasson. Ha azt hittitek, hogy a kannibál sztori, vagy a titkos akták sokkolóak voltak, van itt még valami. Egy utolsó csavar, ami talán mindennél őrültebbnek hangzik. Évekkel az eltűnés után Malcolm Kirk, a National Geographic filmese készített egy felvételt az aszmatokról. Nem is egyet, nagyon sokat. Az említett felvétel pedig évtizedekig porosodik, míg nem valaki kiszól rajta valami egészen elképesztőt. Az egyik videón a félmeztelen harcosok tömegében hirtelen feltűnik valaki. Egy szakállas, fehérbőrű férfi, aki együtt evez a törzsel a folyón felfelé. A képsorok azonnal felrobbantották a közvéleményt. Lehetséges, hogy Michael túlélte? Hogy eldobta a Rockefeller nevet, a vagyont és beilleszkedett a törzsbe? Bármilyen hihetetlennek is hangzik, a helyiek beszámolói szerint évekkel később is láttak egy fehérbőrű férfit a környéken, aki hasonlított rá. Vajon lehetséges, hogy békére lett köztük? Hogy az egyik leggazdagabb örökösből dzsungellakó lett? A rossz minőségű felvételek ellenére a videón látható férfi megdöbbentően hasonlít Michaelra. Később Malcolm Kirktől, aki a felvételt készítette, és megkérdezték, mit gondol erről a fehérbőrű férfiról. Malcolm Kirk szerint ez csak egy albinó harcos lehetett. Nem Michael. De van egy apró bökkenő, ami romba dönti ezt az elméletet. A pápuai albinóknak ugyanis pigmenthiány miatt szinte fehér vagy sárgás a hajuk, a bőrük pedig foltos a naptól. De nézzétek csak meg jobban a képet. Ennek a férfinak sötét a haja, és sűrű, barna szakálla van. Ez biológiailag lehetetlen egy albinónál, ami viszont egyetlen hátborzongató következtetésre vezet. A férfi a csónakban nem Pápua földre született, hanem valahonnan nagyon messziről érkezett. Michael Rockefeller története több, mint egy rejtélyes eltűnés. Arról szól, mi történik, ha a mérhetetlen kiváltság találkozik egy olyan ősi világgal, ahol a pénznek nincs értéke, és ahol az idegent nem mindig látják szívesen. Ahol a tisztelet és a halál néha kéz a kézben jár. Az igazságot talán soha nem tudjuk meg. Megfulladt, bosszúból végeztek vele és megették, vagy a tanúvallomások a helyiek által költött mesék voltak.
Esetleg egyszerűen hátat fordított a civilizációnak? Egy biztos, a története 60 éven nem hagyja nyugodni a világot. És most ti jöttök? Szerintetek mi történt Michael Rockefellerrel? Írjátok meg kommentben. Köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, további tartalmakért pedig kövessetek be. Sziasztok!